Ez a szállodánk. Most megyek el a szállodából. Itt van egy jó kis másolat. Angyali üdvözlet. Firenze címere. Ez itt a főút, amelyik jön a központból, megy az állomásra. Itt rengeteg ember jár. Jönnek. Mennek az állomás felé, amerre én is megyek vásárolni. Itt egy híres templom. Az állomás teljesen bejön ide a belvárosba, vagyis a vonat. Majd lefilmezem az aluljárót is, hogy mennyire tiszta és elegáns. Ott az az állomás, ami látszik, az a barna épület. Vagy pályaudvar. Itt van a hősi halottak emlékműve, Obeliszk. Reneszánsz palota itt is. Lemegyek az aluljáróba, mert legalább nem süt a nap, és jó hűvös van, légkondi van. Itt van egy híres templom, hát ez a hátulja a templomnak, vagy az oldala inkább. És egy középkori templom. Itt az udvara, nem tudom, itt valamilyen munkákat végeznek. Hát így néz ki itt az egész minden. Koldusok is vannak, szerintem román. Szupermarketben megyek. Egyet találtunk itt, ami ilyen kicsit nagyobb. Pont az állomás mellett van. Szuveníres. Ez a szuveníresek mind négerek, vagy kínaiak, vagy arabok. Ez az állomás. Lemegyek az aluljáróba. Ma bár ma nincs olyan meleg. Ma most úgy tűrhető, meg jönnek a felhők, szerintem esni fog. Van itt egy ilyen érdekes
reklám, vagy nem is tudom minek nevezzem, művészeteket reklámozzák itt az aluljáróba. Arrafele meg üzletek vannak, és nagyon tiszta itt minden. És itt végig üzletek vannak, és ilyen szép minden. Itt még tovább egy csomó üzlet van, de én most itt kimegyek oldalra, és itt lesz majd az élelmiszerbolt, és akkor itt be is fejezem.